bemutatja. Április 22, 23, 24. Tarkanapok. A mamám azt szokta mondani, az élet olyan, mint egy doboz bonbon. Az ember nem tudhatja, mit vesz belőle. Sokat kell tanulnod még, míg rendesen feláll a fütyid. A legfontosabb szó a világon, amire érdemes odafigyelni. Nos, az a muff. Pina. Vagy ahogy a francia mondja, valahogy mondja. Szóval ez a lényeg! Ezt még a hülye is tudja. Hosszú utat tett meg, hogy kioktasson ezredes. Velem gúnyolódsz, te szemét. Srácok, nehogy beleessetek a csapdába, a punci csapdájába. Hát erre jobb, ha leteszel. Ezek csak 4 szót tudnak. Hagyd abba, nem. Sose voltál cserkész, öcsi? Azokban az időkben még az ember farkat látott, bárhova nézett. Istenem, milyen szép látvány is lehetett. Kész hány inger, buzi lettél? Ébe-hóba mindenki homár. Nem vagyok homás, Ilyen Hollywood. A pucsinak valami édesre fáj a foga. Hát akkor, öregem, kap be a faszomat! Tudtam, hogy ezt mondja. Ja, nem tudsz te francokat se. Igen? Te meg csúnya vagy. Ismerted a zsiráfot? Hú, de tudni jó az élet! Részletekért csekkold az eseményt. www.facebook.com/tarkanapok